2011. június 9-én az X-Factor sztárjai itt, Dunaújvárosban. Június 9-én csütörtökön lesz itt a Campus rendezvénytermében egy X-Factor élő show. Ez azt jelenti, hogy 3 fő X-Factoros szereplőnk lesz, a Wolf Kati, a Vastag Csaba és a Nikolász. Azt gondolom, hogy a 3 legütősebbet sikerült egy napra elhoznunk, és mellette, ami még plusz, az élő zenekar, az Abrakazabra együttes fog mögötte játszani. Ez egy nagy élő koncert lesz, és különlegessége, hogy az együttesnek van dunaújvárosi vonatkozása. Tehát azt gondolom, hogy nagyon jól sikerült ezt az egészet így összehozni. Hát 1200-an férünk el ebben a csarnokban, úgyhogy én 1200 embert várok, és teltházzal fog működni ez a koncert, azt gondolom. Zongorán újra szól a dal. I remember when I lost my mind. There was only so present about that face. Even your emotions have an echo with so much pain. Aki szeretne egy képet a Wolf Katival, a Vastag Csabi vagy a Nikolásszal, mindenféleképpen itt a helyen állunk június 9-én. You never have to ask me why. And when the rain begins to fall, I'll be the sunshine in your life. A jegyek 2900 forintba kerülnek elővételben, 3350 a helyszínen, és az Ibusz irodában lehet megvásárolni, ami fontos, hogy elköltözött az Ibusz iroda onnan a mozi mellől, és átköltözött a Dózsa György út 50 szám alatt, ez még közelebb van a főiskolához is, illetve itt a városi központhoz, és akkor ott lehet megvásárolni a jegyet. Nem helyre szóló jegyek vannak, tehát érkezési sorrendben tudják feltölteni a csarnokot, biztosítunk ülőhelyeket, illetve főként álló koncert lesz. Helyszín a Dunaújvárosi Főiskola Campus sportcsarnoka. A hangszer a zenál jóvoltából egy dedikált gitár kerül kisorsolásra, valamint a videót megosztók között 10 ingyen jegyet is kiosztunk. A jegyek elővételben az Ibusz irodában kaphatók.